ha ugye, hogy nem lehet. Elveszett egy alig használt lelki ismeret. Vélése polgári környezet, s a zsebben nincs bűntudat. 10 gombja, 10 parancsolat, de valahol rég leszakadt. Hány cédulát írtál? Hány cédulát írtál? Misszionárius vagy cipész, lett volna, mint gyerek. Görög dinnyékkel álmodik, s nem azzal, amiket tett. Garantáltan nem furdalt még, már lett volna rá oka. Ha valaki látja, szóljon rá, hé, állj meg egy szóra. Hány cédulát írtál? Hány cédulát írtál?